Amikor endometriózisról beszélünk, akkor óhatatlanul eszébe jut az embernek az a cinikus jó tanács, hogy ha nem tudsz megoldani valamit, akkor hozzá létre bizottságot, hozzá létre konferenciát, és ennek a betegségre vetített formáját látom abban, hogy gyakorlatilag nem telik el úgy a magyar közéletben, hogy az endometriózis valamilyen formában ne kerüljön elő, és ez egy jó dolog, mert ez azt jelenti, hogy egyre többen szembesülnek azzal, hogy ez egy létező dolog. Vannak rá megoldások, de ugyanakkor, ahogy elhangzott, a bölcsek kövével sajnos ki lehet mondani, hogy még egyikünk sem rendelkezik. Próbálkozások vannak, megyünk a dolgok után, én azt gondolom. Amit tudunk, az ismeretünk egyre gyarapodik az endometriózissal kapcsolatosan. Igazán ma is érvényes az, hogy teljesen maradéktalanul meggyógyítani az endometriózist. Azt gondolom, hogy ezt minden érintett is tudja, nem lehet. Adunk az életnek egy esélyt, hogy egy bizonyos időszakban optimálisabb legyen az életfeltétel, az életminőség, és a meddőséggel kapcsolatos problémák is esetleg megoldódhassanak. Én ennek nyomán nagyon örülök, hogy itt erről beszélhetünk, annál inkább, mert amikor még én nőgyógyászként kezdtem a szakmát, akkor igazából az endometriózis az egy ilyen nagyon ritkán fölmerülő diagnózis volt. Általában anyáinknak, hogyha végigkérdezzük őket, megkérdezzük, nem nagyon tudunk arról, hogy endometriózis szakrendelésekre, vagy ezzel kapcsolatos diagnózisokkal jártak volna orvosod, és akkor végül is azt mondták, hogy hát fáj a hasad, menjél, keres egy másik nőgyógyászt, az majd biztos meggyógyít, és akkor menj a harmadikhoz, menj a negyedikhez. Aztán végül azt mondták, hogy szüljél kettőt, és akkor utána többnyire megoldódott a probléma. Ennek van nyilván egy diagnosztikai oldala, hogy többet látunk, van egy felkészültségbeli oldala, de van egy gyakoribb megjelenési formája, amire nagyon sok ok és magyarázat van. Ha mindenek előtt a definícióját illetően, ugye ez egyértelműen kiderült az előző előadásból is, hogy itt egy hormonérzékeny, ösztrogénfüggő, gyulladásos betegségről van szó, követi a ciklikus változásokat kezdetben, később aztán ez már átmehet a ciklustól függetlenül is, menzesz alatt felgyülemlő véres váladék nem tud kiürülni, és hatására egy kóros immunológiai reakciókkal és immunmediátor, immunközvetítő anyagokkal jellemző betegség alakul ki. A következményes összenövések súlyos panaszokat, elváltozásokat okozhatnak, fájdalom és meddőség. Amit én ide írtam, hogy ez egy rendszerbetegség. Tehát itt van egy lokális dolog, vagy több lokális, több helyen lévő lokális dolog, de az, ami a hátterében van, az végül is egy rendszerbetegség, sőt, tulajdonképpen bizonyos autoimmun gyulladásos jellegzetességeket is magán visel. A jelenlegi gyakorisága, ugye régen azt mondtuk, hogy elvétve tudtunk ezekről a betegségekről, manapság a gyakoriságot azzal jellemezhetjük, hogy az infertilitás meddőség miatt vizsgált nőkben hivatalos 2009-es statisztikában 20-30%-ot írtak le. Ez nálunk, a mi anyagunkban 2008-tól 17-ig az összes meddőség miatt kezelt nők 41%-ában volt szövettanilag igazolt endometriózis. Hozzáteszem már most, majd később még visszatérek rá, hogy a sikerrel, tehát terhesség elérésével kezelt nők, meddő nőknél 48%-ban volt meddőség az anamnézisükben. A tünet, panasz, illetve az endometriózis előfordulása
jó útszerivel, én azt gondolom, hogy ismert. Fájdalmas havi vérzés, kismedencei fájdalom, meddőség, fájdalmas közösülés, menstruációs rendellenességek, ciklikus fájdalmas vizelés, ciklikus székelési fájdalom, ezek mind jellemzői annak az életminőség romlásnak, ami az endometriózisnak egyik igen komoly összetevője. Ugyanolyan komoly, vagy hasonló összetevője, mint a meddőség. Ami a dolgot még bonyolítja, és akkor itt most tulajdonképpen fölvetítettem azt, amit a Kopán professzor úr gyönyörű ábrákkal egyenként végigment, én ebben most nem megyek bele, viszont a stádiumbeosztás is ezt tükrözi, de azt hozzá kell tenni, és nagyon érdekes, hát tényleg egy enigma ez a megbetegedés, hogy tudnék a stádium beosztás a tünetek, az elváltozásoknak a kiterjedtsége nincs arányban, nem mindig korrelál az észlelhető elváltozásokkal. A meddőség kezelésének prognózisára nem alkalmazható a látott lelet. Nagyon gyakran látjuk azt, hogy gyakorlatilag egyéb okból operált betegnél látunk kiterjedt endometriózisos összenövéseket, és vice versa, nagy panaszokkal jelentkező betegnél, meddőségi betegeknél nagyon kicsiny elváltozásokat találunk, ami végül is kiderül, hogy endometriózis. Tehát még egyszer ideírtam, hogy az egész szervezetet érintő betegségről van szó, szisztémás betegség. Itt látható, hogy az öregedése az endometriózisos területnek. A kezdetben egy vörös, ugye kapillarizált aktív mirigy, ami a bevérzett endometriumot jelenti, ez később egy sejtörmelék, átmegy egy kékes színűbe. A hemosziderin, a lebomlott vörösvérsejtek, meg a hemoglobin révén ez fekete lesz, és később fehér hegek maradnak vissza, mondjuk a peritoneális endometriózisnál. A patogenetikai tényezők, tényezőkről már volt szó, és Kopán professzor úr említette, hogy nagyon sok tekintetben ez az endometriózisos endometrium, vagy méhnyálkahártya nem ugyanúgy viselkedik, mint a jó helyen lévő normális méhnyálkahártya. Vannak bolondos jellegzetességei, máshogy reagál az ösztrogénre, a tüszőhormonra, reagál rá, de máshogy, ugyanígy máshogy reagál az elhangzott sárga testhormonra. A hormonok is egy kicsikét más séma szerint működnek, különböző faktorokat termelnek, eltérő módon növekedési faktorokat, növekedés fokozó faktorok jelennek meg, gyulladásos anyagok jelennek meg, tehát nagyon sok mindenben hasonló az eredeti méhnyálkahártyához, ami ugye menstruációnak kívül, de mégis más. Az immunvédekezésnek az anomáliája az egyre jobban előtérbe került az elmúlt évtizedekben az endometriózissal kapcsolatban. A gyulladással megemelkedett és nem normális gyulladásos reakcióval leküzdött endometriózis, citokin, prostaglandin és szabadgyök szintek a peritoneális folyadékban már korán kimutathatók voltak. Környezet kérdés, hogy ez mitől változik meg? Fölvetették sokan a környezetszennyező anyagok hatását is. A kérdés és egy izgalmas teória, hogy az egészséges nőknek is van-e, lehet-e endometriózisa? Amire a teória szerint igen, minden nőnek van endometriózisa, csak egy normálisan működő sejtes immunitás, egy immunválasz, a makrofág, azt szoktam mondani a betegeknek, hogy a kukásautó, az eltakarító kukásautó, az jól működik, mert fölismeri, oda megy, a rossz helyen lévő endometrium szigeteket eltakarítja, és a dolog meg sem jelenik betegség formájában. A normális makrofág funkció mellett így ez a beteg nem lesz beteg, nincsen egy kóros, egy aberrált immunválasz, nincs gyulladásos immunológiai mintázat, nincsenek gyulladásos citokinek, prostaglandinak, stb. De ehhez aktivált
funkcióképes makrofágokra, sejtes immunfaktorokra van szükség. Egy érdekes adat 2000-ből, hogy egy vizsgálat szerint a kezelés nélkül a peritoneális endometriózisos esetek 30%-a 6-12 hónapon belül spontán meggyógyult. Rosszat nyomtam? A kóros esetekben, tehát hogyha itt kikerült ugye a hasüregben, megpróbálok most. Igen. Tehát a hashártyára kikerült endometrium plakkoknak az egyik, és ez egy döntő sajátossága, hogy a makrofágokat gátolni képes anyagot, a makrofág inhibiting faktort termelik. Hogy miért, ez egy külön kérdés, de ezek a makrofág inhibiting, makrofág gátló faktorok a makrofágokat, a kukás autókat nem engedik kijönni a garázsból, a telephelyről, funkcionálisan megakadályozzák az aktivációt, így módon a saját maguk védelmére, az ő ellenük ható makrofágoknak a kiáramlását, funkcióját gátolják. Erre bizonyítékokkal rendelkezünk, vizsgálatokkal. Mivel ez a funkció gátolt, ami a normális immunválasz lenne, sejtes immunválasz lenne, helyette egy rossz úton, egy kóros úton citokinek, ugye ezek az immunmediátor, sejtközvetítette immunanyagok, gyulladás fokozó prostaglandinok, szabadgyökök, növekedési faktorok, a proliferációt, a sejtosztódást elősegítő anyagok szaporodnak fel a kismedencei hasüregben, vagy a nyálkahár, hashártyán, és ez megmagyarázza azt, hogy az endometriózisos szigetek miért nem maradnak meg ugyanazon a nagyságon, hanem ezek ugye burjánoznak. Azt is szoktuk mondani, hogy az endometriózis az egy olyan rosszindulatú, daganatos betegség, amiben nem lehet belehalni, csak növekedést mutat, és az életet meg tönkreteszi. Végül is ugye összefoglaltam, hogy a makrofág funkció, tehát a migráció, tehát az oda menetel és a felismerés, aktiváció és eltakarítás zavara áll immunológiailag a háttérben, és ez a makrofág migráció inhibiting faktor fehérje blokkolja a normálisan működő vagy működni akaró makrofágokat. És helyette egy kóros, egy alternatív gyulladásos reakció, ami aztán már az összenövéseket is, amiről itt a korábbiakban hallottunk, sok mindent megmagyaráz. Hát a kérdés az, hogy mi van ennek a hátterében, mi hozza létre ezt a választ. És az érdekes az, hogy immunrendellenességek, feltételeztek és igazoltak is, eleinte patkány kísérletekben, illetve humán vonatkozásban is, mindjárt mutatok majd ezzel kapcsolatban valamit, egy autoimmun reakciója létre, ugye, mert a saját szervezetünknek a sejtjei ellen beindult kóros immunológiai reakció, és felvetették a környezet lenyelés szerepét, ez egy érdekesség csak, hogy csináltak majmokban, emberszabású majmokban, dioxinnal, környezet szennyező anyaggal tudtak hozni endometriózist. A genetikai komponensről csak annyit, hogy egy vizsgálatban 2012-ben a úgynevezett crash gén mutációját sikerült kimutatni, amely az endometriózisos nők 31, míg a kontrollcsoport, a nem endometriózisos nők 5,9%-ában volt kimutatható. A mutáció emellett a crash fehérje magasabb szintjével erősebb terjedési tendenciájával jár együtt, növekedés, és ez a burjánzást magyarázhatja. A következmények. Egy gyulladásos immunmediátor anyagok szaporodnak föl, interleukin, olyan gyulladásos citokinek, a kismedencében és a hasüregben, heges összenövések, krónikus kismedencei izomkontraktúra, rossz löveti vérellátás, krónikus fájdalom és meddőség, olvasható 70% fölötti meddőségi statisztikáról is lehet olvasni.
ez az egész kép, ha kikapcsoljuk most azt, hogy endometriózis van mögötte, akkor mit mondhatunk rá? Ez ugyanolyan kép, mint amit mi régről ismertünk, a krónikus kismedencei gyulladások. Összenövések, krónikus kismedencei összenövésekkel járó gyulladások. Pelvipátia krónika spasztika, ez volt a régi klasszikus neve, mert izomkontrakciókkal, rossz lokális keringéssel jártak, és régen ezeket a betegeket kezeltük, nem tudván, hogy esetleg endometriózisuk van. Most tudjuk, hogy ez van, és azt mondjuk, hogy akkor most ezt kellene kezelni, hát nagy kérdőjel, ugye, hogy itt hallottunk a heroikus műtéti eljárásokról, illetve ezzel kombinálva, vagy nem, a művi asszisztált terhességi kezelési technikákról. Vannak a konzervatív gyógyszeres kezelések, amik igazán gyógyításra szintén nem alkalmasak, tartós ovulációgátlás, ösztrogén termelés gátlása, és ugye a tüneti terápiában azért használták és használják a gyulladások csökkentésére a gyulladás csökkentő kezeléseket. Most itt jön be az, ami igazán az előadásom célja, hogy a balneofizioterápiát hogy lehet ezzel az egész képpel összhangba hozni. Ismert régóta, hogy a bizonyos gyógyvizes terápiák a gyógyvíz elektrolit vagy biológiai hatásától függően különböző hatásokra képes. Nem feltétlenül most nőgyógyászatról beszélek. Ismert ugye, hogy különböző krónikus, autoimmun jellegű gyulladásos betegségekben speciális mozgásszervi reumás, reumatoid artritis, bőrgyógyászati betegségek, például pszoriázis, a speciális hidrogén-szulfid tartalmú gyógyvíz, mint ami Harkányban is van, gyógyiszap, valamint az ezeket kiegészítő komplex fizioterápia, az több évszázados klinikai tapasztalatokkal, megfigyelésekkel rendelkezünk. A hidrogén-szulfid jelenleg az egyik leginkább kutatott farmakológiai molekula. Erre még visszatérek. Azt tudjuk, hogy a hidrogén-szulfidos kénes gyógyvizeknek egyrészt van fizikai és termális hatása, ez ugyanaz, ami otthon a fürdőkádban is van, ezek a fizikai hatások, nem beszélek róla. Ami nagyon-nagyon fontos és gyógyszerré teszi, vagy farmakológiássá teszi, az igazán a kémiai-biológiai hatás, jelen esetben a Harkányban ez a karbonil-szulfid, illetve az abból átalakuló hidrogén-szulfid, az, aminek a hatásával mi számolunk. A felszívódása kitűnő 150-szer gyorsabb, mint egyéb kénvegyületeké, bőrön keresztül, a légutakon keresztül, és nőgyógyászatban nem elhanyagolható a hüvelyhámon keresztül történő felszívódás is. Itt van a harkányi víz összetétele, ami a Kárpát-medencében az egyik legmagasabb szulfid tartalmú víz, a hidrogén szulfid. Most júniusban voltunk a balneológiai világkongresszuson, ahol egy nagyon jó összefoglaló előadást lehetett hallani egy olasz professzortól, aki szintén ebben a hidrogén-szulfidos kutatásokban vesz részt, és ő mondta, hogy az elmúlt 20 évben a hidrogén-szulfiddal kapcsolatos kutatásoknak, vagy a közleményeknek a száma mintegy megtízszereződött. Különösen erős biológiai és farmakológiai aktivitásán túl a felszívódási sajátosságaival is magyarázzák, celluláris hatásmechanizmusának is köszönhető ez az érdeklődés. Gyógyszergyárak kutatják ezt a molekulát. A kénes vizek hangsúlyozottan dózisfüggő módon mind kísérleti labor körülmények között, mind különböző klinikai vizsgálatok során képesek a T-sejt, tehát bizonyos immunsejt szaporodás vagy osztódásnak, az általános egészségállapotra vonatkozólag az agyi beta-endorfin hormon szintek emelése fájdalomcsillapító hatást vált ki, általános értágító és szöveti mikrokeringés javítás, antioxidáns hatás miatt szöveti és ér endotél védelem mutatható ki ezen kezelések kapcsán. Ezen feltételezés alapján, tehát a hidrogén-szulfid a migráció
inhibiting, vagy makrofág inhibiting faktor gátlás csökkentése révén azt gondoljuk, hogy a makrofág funkció javításával valamelyest hozzá tudunk járulni ahhoz, hogy az endometriózis eliminációja talán valamelyest sikeresebb. Garai János professzor úrral, itt a Pécsi Tudományegyetem Kórélettani Intézetének professzorával és közös klinikai tevékenységünk során csináltunk egy vizsgálatot, amiben a kezelés előtt, kezelés után és 3 hónap múlva megnéztük a makrofág inhibiting faktor szinteket, és úgy tűnt, hogy egy jelentős csökkenés, 52-60%-os csökkenés lehetett kimutatni mind a betegeknek a szérumában, mind a vizeletében. A balneoterápia az áll a fürdő és az iszapkezelésekből, iszapnadrágkezelésből, a mechanofizikoterápia, a gyógytorna, gyógymasszázs, bémer és kezeléseken kívül a dietoterápia, amiről majd hallanak nem sokára, és a klinikai pszichológusok nagyon sokat tudnak segíteni még a betegeknek. Annyit, hogy felmértük a 2007 és 2016 közötti meddőség miatt beutalt betegeinket, akiket kérdőívvel utolértünk. Az értékelhető kérdőívekből, 142 betegből kiderült, hogy terhes lett a harkányi kezelés után 12 hónapon belül 74, ez 52%, akiből szült 65, 45%. Nem is ez a lényeg, hanem ezek közül, a sikeresen kezelt betegek közül 45-46%, ugye 34 endometriózis diagnózissal lett beutalva hozzánk. A klinikai értékelést, az életmód értékelést a vizuális analóg skálával felmérve jelentős javulást észleltünk a betegeknél. Ez egy kontrollcsoportos vizsgálat, ahol tengeri só volt a kontrollcsoport, jelentős vizuális analóg skála szkór javulást értünk el. Végezetül egy betegnek a történetét csak röviden összefoglalva, a harmadik, negyedik stádiumi elzáródás volt mindkét oldali méhkürben endometriózis miatt. 3-szor műtötték, laparoszkópia, hiszteroszkópia, tubaplasztika, 10-szer volt művi terhességi asszisztált beavatkozás, 4 insemináció, 6 lombik. Minden eredménytelen volt. A harkányi gyógykezelés után 2 hónap múlva spontán pozitív terhességi teszt mutatkozott, normális várandóság után szült, és utána terveztek egy második gyereket, akart volna jönni, de mielőtt befeküdt volna a kórházba, már pozitív terhességi tesztet igazoltak. Összefoglalva azt szeretném mondani, hogy a balneofizioterápia nem egy modern terápia, de mint a közgondolkodásban nincs benne ez a fajta lehetőség itt Magyarországon. Mind több ismeret bizonyíték amellett szól, hogy azért érdemes ezt is megpróbálni. Alkalmazásával, hatékonyságával a nőbetegek jelentős részének segít visszanyerni az egészségüket. A beutalással kapcsolatosan majd a kávé, az endokáfénnál biztosan lesz kérdés ezzel kapcsolatban. Akiket dicséret és köszönet illet, aki 2007 óta ezt a munkát végzik, őket itt feltüntettem, és szeretném megköszönni a türelmüket és a figyelmüket.